Halloween. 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 Pumpkin. Sütőtök. Pumpkin. Sütőtök. Bats. Denevérek. Bats. Denevérek. Ghosts. Szellemek. Ghosts. Szellemek. Skeleton. Csontváz. Skeleton. Csontváz. Witch. Boszorkány. Witch. Boszorkány. Vampire. Vámpír. Vampire. Vámpír. Scary. Ijesztő. Scary. Ijesztő. Trick or treat. Tréfa vagy csemege. Trick or treat. Tréfa vagy csemege. Devil. Ördög. Devil. Ördög. Zombie. Zombi. Zombie. Zombi. Spiderweb. Pókháló. Spiderweb. Pókháló. Haunted. Szellemház. Haunted. Szellemház. Wreath. Koszorú. Wreath. Koszorú. Haunted house. Kísértet járt a ház. Haunted house. Kísértet járt a ház. Night of frights. Rémségek éjszakája. Night of frights. Rémségek éjszakája.